elrepült fehér taxis feldöntötte a radaromat! Megcsípjük, csak mondd a rendszámát. Nem volt időm leolvasni! Mi az? Belülről nézted a szemhéjad? Szolgálatban vagy öreg? Maga szerint odaérünk? Mert ha elkésünk, akkor ráérünk lassabban is menni. Ne aggódjon, uram. Amint kiérünk az autópályára, rálépek a gázra. Most megnyugtatott. A világért se szeretném, ha miattam kockáztatna. Nehogy aztán elvegyék a jogsiát. Izgalomra semmi jog, ugyanis nincs jogsim. Már csak ez hiányzott. Öh. 14 perc, 30 másodperc. Még maradt ideje újságot venni, és meginni egy kávét. Jó utat, uram! Köszönöm. Nem értem. Ha itt vezetek, verhetetlen vagyok. Megnyertem a Forma 1-et, és 8 pályacsúcsot döntöttem meg. De az utcán úgy megyek, mint egy béna vakegér. Na? Eldurranthatjuk a pezsgőt? Ne kapkodd el. Jaj, ne. Ne csesz már ki velem, Emilia. Egy pezsgőnek általában jót tesz, ha érik, de ez már lassan megbudja. Mit szúrtál el? Kivételesen hentest gázoltam újságos helyett. Tudod mi? Joystick kéne a verdátba. Mármint a volán helyett. A Béláknál ez frankón bevált. Komolyan? Mi az? No. Ne nézd már így rám. Ne csináld. Rosszat szóltam. Hé, Emilian! Született egy újabb rekord. Ezt figyeld. Egy taxi. A parti úton mennyivel ment? 140-nel? Az elején, aztán rákapcsolt. 217-tel lőtték le. És elkapták? Nonál bevetették a légierőt, hülye.